Negyedik alkalommal rendezték meg Kiskörösön a Classic Winter nemzetközi jégkorongtornát a HC Kiskörös szervezésében. Az utánpótlás csapatok egyre jobb eredményei és a nagyszerű feltételek a kiváló edzők, a lelkes játékosok, valamint az előző három Classic Winter pozitív visszhangjának köszönhetően hatalmas volt az érdeklődés a torna iránt, melyen idén Magyarország, Erdély, Szlovákia és Szerbia csapatai küzdöttek meg egymással a Rajz Attila jégpályán. A torna abszolút győztese a plusz 40 kategóriában az az Old Boys Liptós-Szentmiklósi csapat lett. Ugyanebben a kategóriában Szabadka második, Madaras, illetve a HC Kiskörös lett a negyedik. A plusz 30-as kategóriában pedig a Morrison Csíkszereda győzött, a Felcsík, harmadik a Fehérvár, illetve Debrecen lett a sorrend. Mindenki megkérdezte, hogy hogyan oldom meg ezt a csodálatos tornát. Hát egyszerű a válaszom. Egy nagyon jó tímmel, egy nagyon jó csapattal és egy nagyon-nagyon odaadó brigáddal tudok egy ilyen sikeres tornát megrendezni, úgyhogy nem az enyém az érdem, abszolút. Itt nekem az a célom, hogy a diplomáciát erősítsem. Én azt gondolom, hogy ez a Liptós-Szentmiklós egy olyan csapat, aki szívvel, lélekkel, szülői társadalommal jön egy olyan 25 tagú csoport, aki köszön is köszöni nekem, hogy ő részt vett a tornán, holott mi köszönjük neki, hogy eljön és emeli a játék színvonalát, ahogy most mögöttünk is látjuk, olyan korosztályt képviselnek, hogy szüleim lehetnének, és fogják a fáradtságot, bátorságot, és gyönyörűen megmutatják, hogy hogy lehet ezt a sportot üzni. Tehát én azt gondolom, hogy méltóképp ünnepeljük és zárjuk le a telet ezzel a történettel. Tehát közeledve a tél végével, ez a Classic Winter nagyon jó gondolat. És ezt én még nem védtem le ugyan, de én találtam ki. Az eseményt a Szerencsejáték ZRT támogatta.